ritkán láttam, útját ezt nem találtam, dobtak. Patőrseket látok, a Hokagével szembe szállok, eltözve jól megszívom, buktam. Konohából odébb állok, a Hokagével szembe szállok, nem többé, nem mondhat majd rosszat. A Konohából odébb állok, a Kyuubival majd bosszút állok, s többé nem mondhatok rosszat. A Kyuubi előtt állok, lángcsavar közt ég az arcom, lángcsavar közt ég az arcom, ez van. Harcolok, lássátok, vörös szemű uchihások, Istenem, sokan vagytok, ajjaj. Konohába eltaláltok, fatönkökkel ledarálok, ránk többé ne nézzetek rosszak. A Konohába eltaláltok a népeddel, majd jól elbánok, rám többé nem mondtok majd rosszat. Yeah! A Wien Shinobi meséje következik, gyerekek. Akinek elveszett a félbajsz. A történet arról szól, hogy hogyan alapították meg a Naruto szülővárosát. Történt egyszer, hol volt, hol nem volt, tényleg hol volt? Reméljük itt. Volt egyszer 2 ninja klán. Az egyik az emos hajú Uchiha klán. Uchiha klán. A második pedig az erdei Gyökér klán. Senju klán. Az mindegy, Tibi. Na szóval, ez a 2 klán mendegél, amíg csak meg nem alapították a szülővárosukat, a Gege Konoha no Saka Shuchót. Amikor megérkeztek, az egyikük így szólt, aki történetesen az első Hokage. Itt az ideje, hogy megalapítsuk saját falunkat és országunkat. Nem kicsit, nagyon! Ez remekül hangzik, de mi legyen a neve? Konoha Gakure no Sato. A másik ember, akit az Uchiha madarának hívtak, elgondolkodtató, de megválaszolhatatlanul kérdését váltotta. Milyen suttyó lett Gerge? Semmi baj, madárbarátom, nem csaltam értelmi képességeidben. És hogy lásd, kivel van dolgod, a klánnak ki is tartom egy igen megtisztelő feladatot. Ez komoly. Mi lesz Konoha katonai rendőrsége? A bőrt Szenyó klán vezér, akinek előbb kihullott a szakálla, mint nekem, így szólott. Egy fenét, ti lehetek a falu utcasöprői alakulata. Most komolyan mondod, szerintem az én klánom erre hivatott? Na jó, azért néha a Hokage, aki ugye én leszek, WC-t kipucolhatjátok. Látszik, hogy a technikáid miatt mekkora gyökéletből lett, már ne haragudjál rám.